Köszöntöm a kedves nézőket, jó reggelt kívánok Önöknek, Tóth Tamás vagyok. Amikor a réteg felhőzeten átmenetileg rés támad a napkelte időszakában, akkor látványos, színpompás napkeltéknek lehetünk szemtanúi. Kis Zsolt el is küldött nekünk egy ilyet a napokból, és azt gyorsan hozzátenném, hogy ha küldenek nekünk képet, írják meg, hogy hol is készült, mert hogy ezt pontosan nem tudjuk. A következőt viszont már igen. Pap Jenő Andrásnak nagyon szépen köszönjük a képet, a Balaton felvidékről, méghozzá a Szent György hegy tövéből kaptuk az alábbi képet. Ezen nagyon szépen kirajzolódik, hogy bizony ilyen őszi, koratéli időjárási helyzetekben általában az alacsonyabb hegyek is bizony felhőbe burkoloznak. Nincs ez a mai napon sem másképp, különösen az északi középhegység vidékén nagyon-nagyon alacsony a felhő alap, és tulajdonképpen egész nap erre lehet számítani. Hogyha ezt a borongós szürke látványt is megörökítenék, már pedig miért ne tennék, aztokat is küldjék el nekünk a meteorfotokukac@mtva.hu e-mail címre, hiszen nagyon jól lehet illusztrálni az időjárás jelentéseket. A nagy nedvesség tartalmú levegő tehát a továbbiakban is a vendégünk marad, bár a mai nap során a Kárpát-medencében egyértelműen csökken a csapadékhajlam, és például a medence nyugati felében egyre szakadozottabbá válik majd a felhőzet. Az a csapadékrendszer egyébként, ami az éjszaka folyamán újra elérte az országot, a szépen kelet felé mozdul majd tovább, úgyhogy az ország keleti részein is, tehát kevesebb helyen várható eső, viszont a megmaradó réteg felhőzetből szitálás a továbbiakban is előfordulhat, akár az északi középhegység tágabb környezetében tartósan is lehet. Itt lesz egyébként a Kárpát-medencén belül a leghűvösebb, illetve a Kárpátok hegykoszorúja előtt. Itt mindössze 10 fok közelében alakul a hőmérséklet csúcsértéke. A megerősödő déli szél hatását viszont a Kárpát-medencében nagyobb területen is érezhetjük, hiszen például ezeken a területeken itt már 15 fok feletti hőmérséklet várható, a Dunántúlon, de különösen a horvát területeken akár 20-23 fok is lehet a mai nap során, és itt még a nap is néhány órára előbukkan. Aztán a folytatás is nagyon enyhe időt ígér, de szokatlanul enyhék az éjszakák lesznek, leginkább akkor, amikor záródik majd a felhőzet. Több csapadéktömb is átvonul majd az országon, és különösen a kezdeti időszakban szeles marad az idő. Egy picit csökkenhet a hőmérséklet a hét második felében, de ez még így sem a november elejé átlag, hanem a fölött alakul. Kedves nézők, köszönöm a figyelmet, minden jót és szép napot, viszontlátásra!